De hogy minden áron kivel töltene egy napot, hát így 3 év után szerintem akárkivel, csak hogy ne legyen egyedül, hiszen itt van velünk vendégként. Szia, szia! Sziasztok! Hát most kicsit furcsa, mert szombaton érkeztem, hétfőn éle Budapestre, szóval most túl sok az ember, szóval senkivel ez azért a válaszom. Senkivel nem. Ne hívjatok senki. Még a barátok sem, tehát a családon kívül, tehát akikkel egyébként tartottad a kapcsolatot, édesapáddal, rádión keresztül, ki volt az, aki maximálisan hiányzott neked az országból? Igen, 3 év hosszú idő volt, és nem látogattak, nem jöttem haza, szóval kicsit így el voltam zárva. És hát igazából annyira jól éreztem magam, kellemes vitorlázás volt, hogy így igazából honvágy, meg jelzik valaki, nem volt. Ez egy olyan kellemes dolog, hogy vitorlázás természet, szóval persze, amikor az ember mélyen van, akkor hiányzik a kezdjük biztonság. A legelejéről, mert lehet, hogy sokan nem tudják, hogy szinte mondhatni azt, hogy lélekvesztővel indultál útra. Tehát legalábbis sokan ezt állították. Milyen hajó volt ez? Hány méteres volt? Nekünk vannak képeink, azokat be fogjuk játszani útközben. Hát alapvetően ez egy kis hajó, 6 méter, 19 láb, ez egy ilyen mini jacht, egyik legkisebb, ami föld került, és Magyarországon, Európában ez a legkisebb, amúgy harmadik legkisebb, és hát ez egy 40 éves hajó, magam jutottam fel. Ez volt a legolcsóbb 2004-ben Magyarországon, és hát meg lehet nézni igazából a hajót. A Batthyány téren ott van kiállítva az Európa hajó mellett, és ma délután is kimegyek oda, és szívesen beszélgetek bárkivel, bárki jöhet, fel lehet menni a hajóra, és meg lehet csodálni, hogy mit lehet. Így lett ennek az egésznek az alapja, hogy te ezt a hajót megtaláltad, kitaláltad, hogy felújítod, és ezzel egy komolyabb utat így majd tervezel, vagy ez úgy jött? Igen, megtaláltam ezt a hajót egy csepeli kis kertben, le volt amortizálva, lukas volt, minden hiányzott, és akkor mondom, ez lesz az. És akkor ez olcsó volt, megvettem, és magam újítottam fel. Hát ez egy kemény időszak volt, 2 év, és hát igazából senki nem hitt benne, és hát így nehezebb. De te már akkor erre készültél? Tehát tudatosan úgy kerestél hajót is, hogy én körbe akarom hajózni a földet? Hát a vitorlázók már gyerekkorom óta, és igazából egy tengeri vitorlázás után a következő az óceán. És hát, aha, tehát vonzott. Mondjuk el őszintén, ez a hajó nem bővelkedik a luxusokban. Tehát, egyszerű. Elég kis helyen aludtál, tehát nem volt kinyitva a testen, illetve nem volt fürdőszobó. Igen, jók voltak a képek. Igen, szenzációs, igen, mert ez egy kis hajó, nincs WC, nincs zuhanyzó, nincs semmi, nincs aircondíció, nem tudok felállni a kabin. Ez egy kis ágy, és ott vagyok benne, és ott próbálok élni, és az ágyban van a konyha, és ez egy kicsi, de egy személy. Mi volt a legkényelmetlenebb, mondjuk, akkor az utazásai során? Legkényelmetlenebb. Mi volt, ami a legnehezebben szoktál hozzá? Hát igen, mert itt élünk a városban, ez kicsit olyan furcsa, hogy nincsen semmi. A viharok azok ugye nehezek, mert ez egy kis tavihajó, nem arra van tervezve, építve, hogy egy nagy. De hát ugye az passzátövezetet követtem, tehát azért nem volt nagyon nagy vihar, vagy rövid ideig tartott, és hát a sok víz, ami bejött, vízesen és fáradtan, nagyon sötétben, fáradtan, nem folytatom meg, kikapcsolják a tévét, bocsánat. Nem, nem kíváncsi, hogy milyen vihart hogyan lehet egyáltalán túlélni? Tehát rengeteg filmet látunk is, persze, ezek az amerikai masztalok, igen. Hogyan próbálják túlélni ezeket a nagy viharokat, beáramlik a víz, ezt elkezded kiszivattyúzni, vagy egyszerűen fogsz egy lapátot és próbálod kimerni, vagy próbálsz haladni egyáltalán a viharban, mert akkor nagy a szél. Levonsz minden vitorlát, lecsomagolsz, bezárod a kajutajtót, és várod a végét? Tehát oké, a vihar, hát ez a hajó soha nem borult fel, tehát soha nem süllyedt el. Egyszer olyan nagy hullám volt, meg olyan volt a hullám, hogy az árbóc ütötte a hullámot tetőt, és nagyon sok víz bejött, és károk, és aludtam a kabinban. Már ilyen törlés. Igen, tehát a 90 fokos, tehát az árbóc csúcsa a hullám. És éppen aludtam, tehát sok víz, de nem volt, ez volt ugye, ez a Torres Szorosnál volt, Pápua-Új-Guinea után Ausztrália felé. Ez egy ilyen veszélyes szakasz is. Hát ez volt a legdurvább, vagy ez a volt, igen, ez volt talán, de hát ez egy öreg hajó, tehát folyamatos szakadások, 20 éves vitorlák a Panamáig, tehát eset képzelni. Nagyon kemény, tehát az ember, tehát egy kemézó, krúzó a tenger. Vartam, reggel levettem a vitorlát, meg vartam, visszahúztam. Hát minden reggel vitorla varrás. A legviccesebb az volt, amit láttam egy videó felvételen, a mosás. És ez volt a legviccesebb, volt, hogy szerintem egy videó felvétel, amikor azt mondtad, hogy első fázis öblítés, és rá voltak tekerve a ruhák egy kötélre, ami ment a hajó. Hosszabbítés. Igen, de hát mondjuk szerintem, ami nagyon szembetűnő, amikor halat fogok, egy nagy hal, és akkor véres az egész kabin, és hogy az egy tiszta hal az, hogy lehet ott, nekem az egy élmény. Hogy főzted meg ezeket egyáltalán? Hát gondolom a gáz azért
is picik volt, amikor 52 napig nem kötöttél. Igen, igen, hát ezeket... voltak hosszú szakaszok. És... gondolom, hogyha még van egy kis rezsód, abból elfogy a gáz. Egyébként én szeretem a nyersen. Ott a csendes óceánban az a divat, hogy kókusszal, citrommal és a nyers hal. És az a... az nagyon jó. Nagyon komoly. Azért egy igazi túlélő túra volt. Rengeteg kérdésünk van még, és nem sokára folytatni fogjuk most.